Na, sziasztok, skacok! Ez most egy teljesen új játék, amivel fogok játszani. Ez a L.A Noire, kérlek szépen. Nagyon jó kis nyomozós játék, ha nem próbáltatok, akkor próbáljátok. És most a Golden Butterfly című ügyet fogjuk itt vizsgálni. Hoppá! Jó kezdődik. Szegényke. Ne hajolj le a szappanér, és ne hegysd le a kulcsodat. Az vagyunk mi. Hát, ja, most nem mutatom, úgyhogy nem mindegy. Hát hátul, kékbe. Yeah, I'll bring him. He's my partner after all. Hát... What have we got? New case. White female dumped in plain sight in the grass at the end of Hill Street. Hacks are all over it. Captain's trying to fend them off. That sounds awfully similar. Szegény. The first rule of police work is make no assumptions until you've seen the evidence. Skipper wants you to have your newspaper face on, college boy. Akkor csak ne sértegessen itt. They found the lady. It overlooks Sunset Boulevard. Let's go. Let's go. I'm just praying the prince comes through so I can nail the son of a bitch. Nem bírom, ahogy lemegy a lépcsőn. The cop who solved the big case and got promoted? That bum took a swipe and put him down in my sap. Nem ez az én autom. Ezt elhittétek. You did a decent job on the Henry case, Phelps. Not bad for your first time at that. Thanks, Rusty. Getting ahead of yourself. That's one clearance Nem under your fogunk belt. itten Now it's a new day szórakozni with a new dead lady that needs our lámpákkal. attention. No assumptions until we see the evidence, right? Right. See, I knew you were a fast one, Aha. Phelps. Álljatok csak félre. After all. Ja, várjál. Igen. Nem erre kell menni. Igazi profi sofőr vagyok, majd meglátjátok. Jó, menjünk erre. Hoppá! Volt egy postaládó. Itt vagyunk. Na, ezt skippelem. Ja, hát tudtam skippelni. Detective, I was first on scene. Pillanat. Még hát, ha még lejjebb kell vennem. Na most nem tudom, a quality a legnagyobb, vagy a performance? Nem tudom. Legyen performance. Leave the car in front of the Aha. hydrant and I'll give you a ticket. Nem, ugyanannyi. Nem értem. Hol van itt a cucc? És a quality-re rakom? Ugyanolyan. Most mi a különbség? Akkor legyen balanced, az a biztos. És egyik kedves barátomnak üzenem, hogy a felbontást nem fogom lejjebb venni, már csak azért sem. Most már 20 FPS-en van, Can't ha? be much help to you, Phelps. Hoppá! Halló! Vagy átléptek? Na mi van? For what? The Dahlia? Ja, I don't volt think so. egy hasonló That's a ügyünk closed case. This is egy probably another kézzel sad sack who korábban. lost his temper Ott is with egy ilyen broad who pucér wouldn't put csajszű out. volt. You a suspect, Rusty? Watch your mouth, Phelps.
Majd All I'm azt is saying is lehet, we got hogy enough to do without videózom. reopening closed cases. Talk me through it now. Severely battered, on display. Footprints would indicate that she has been stomped. Size of the footprints would seem to indicate a smallish men's shoe. What size shoe did Mendez wear? You finished? No, I'm not. At a glance, I would say strangulation is the cause of death. I'll need to do further tests for semen. Angry boyfriend. If they were married, they'd be at home. Ja, Not ezt tudni humping kell out here erről in a Lover's Lane. asshole-ról, Mind if I examine the body? hogy ez mindent a férje. Jó, mondom férjére fog, na mindegy, nem tudom kimondani. I need to get back to it, Phelps. Na várja, hogy is lehet itt meginvestigálni? Ja, tudom. Jaj, te szegény. Signature mark is Kötél. Distinctive. I'll do some comparisons back at the lab and get back to you. Na nézzük mekkora Henry Cecil. case. Was it reported in the press? Jézusom. Sure was. Pixelek. Every detail a copycat would want was there in the story. Kapik. Lejjebb, nem. Hát. Mi van itt? Looks like she was tied up. It does Tied at up? first, Is but that that would leave okay? a mark on her other wrist Azt hiszem too. az nem gut. I think her watch might have been torn off. Óra. Never the same, are they? Jó van, akkor ezt megtaláljuk. A másik ez... Wow. What's this mark? A cut on a finger. Fourth finger, left hand, a wedding or engagement ring, violently removed. Igen, azért nem hordok gyűrűt. Nem akarok így járni. Oké. Nézzük. Mi van itt? Well, we have a name. Can you run Deirdre Muller by RNI? Back in a second. Back in a second. Peas. If the motive was robbery, why not take the money? Na ez a nagy kérdés. De én elraknám, nem lehet? Nincs ilyen opció. Úgyse fizetnek a lega. Detectives, Huh? RNI says that Deirdre Mahler of 130 North Bonnie Bray was reported missing this morning by her husband, Mesélj még. What'd I tell you? Let's grab the husband, take him downtown, and work him over. We can have this wrapped Ebből a up by férjet, mi? lunchtime. What about not making assumptions and going on the evidence? Legalábbis valami olyasmi. Jó van, hát akkor nem látok itt mást. Menjünk. Nem érek oda előbb. Azt nem lehet elvinni. De. Most az a nagy kérdés, hogy beszáll-e mellém a csávó, vagy visszamegy a kocsihoz. Beszáll! Király, elkötöttük ezt a kocsit, kérem szépen. Lehet, hogy a főnöké. Baszarom. De nehéz irányítani. Nem gáz. Still might be some playing the boyfriend. Na, I nem thought we were on our way to lock up the husband. If he doesn't work out, that is. Deirdre Muller has suffered enough. More than enough. You shouldn't make disparaging comments about her without even the slightest inkling of what she was like. Bocsánat, She was a woman, wasn't she? Te jöttél nekem, ne Well, around áldogáljad. about my third divorce, I realized women might not be the pure angels we imagine. You're married, ain't you, Phelps? Don't make any insinuations about my Haha. wife. Másd a feleségem! Woman. She's the mother of my Most children. figyeljétek. You're a father, Cole? Híhá! This That's sexy conversation word. is over. Na. Menj már! Na, Jézusom, csak nem rosszba settenkedtek itt.
Na, nem tudok átmenni rajta. You're terrorizing these poor slugs. Terrorizom. Meg jó. Nem tetszik ez a kocsi nekem, nagyon nem. Itt már rég átszlalomoztam volna a másikkal. Jézusom, hol vagyok, valami csövest tanyán? Jézusom. Ezt majdnem elütöttem. Get out of the way! There's a madman on the loose! Mondasz valamit. Nos. Akkor menjünk. Folytassuk. Mi az, hogy nem tudtam elvinni ezt? Hát... Elcsinálom, hogy van ez belenyomva? Slow and steady, come on! Jézusom, de laggol át. Nem kéne feltölteni. Gyerekek. Hoppá! Hoppá, bocsánat. Dudálok csak! Watch it, will you? De szar ez így, nem, nagyon nem jó. Messze van még ez a... Hát ha kidöntöm, ez az, bum! Szembe a forgalommal, ne, gyere be, elém te! Messze. Így kell neked. Na, meg se tudok mozdulni. Hey, come on! Úgy nézem, lerobbant a motor. Shit! You're really starting to annoy me. Akkor elkötünk egy másikat. Mondjuk ezt? Na. Csak szép kamót is. Rendőrség, Police shit. emergency, out of the car. Be careful with it, copper. Mondtam én. Police emergency. Get out of the way! Akkor menjünk így. Jaha, ez már jobb. Olaj mennyivel. Figyelj! Mi a szarért nem mentem? Ja, bocs, ott egy újságpapír. Hoppá. Hát ez... Bocsánat. Én kérek elnézést. Azt hittem, át tudok menni egy újságpapíron. Ó, hogy kiálltál előre! Pró gyerek. Messze vagyok? Hol van már ez a ház itt, Istenem? Hoppá! Ó, majdnem. Lehet gyerekek, ez lesz az első és utolsó játék, ezzel a játékkal. Vagy nem tudom, de... Bum, hoppá! Remélem a videóban nem fog Watch where you're driving, you maniac! Aha, kus! Itt vagyok! Csak hogy ide értünk. Moller Residence. Nos. Na, kapogja? Kapogj, mint egy ember. Phelps and Galloway, LAPD. Is your father home? Arcuk. We'll be home soon. He's been out looking for Mom. Kislány. What's your name, miss? Michelle Eloise Mahler? Michelle. Can we come in? I suppose so. Ide áll a feje. Tudom, hogy hazudni fog. Thank you. Na, nézzük körül, ha? Nézzünk csak körül. Ez a te szabád, mi?
Nem rejtegetsz valamit? Mondjuk egy... Mi? Ezt nem mondom ki. Aztán nem illene. Nem. Itt nincs semmi. Tiszta vagy. Nézzük csak ezt. Elgin wristwatch. Probably the same one snatched from her body. Itt van az óra, innen van, akarom mondani. Meg a gyűrű is. No sign of a wedding ring. Missing watch and rings. Errefelé mi van? Ó, cipő. Ja, meg kell említenem, hogy az előző hasonló ügyben a csávónak 8-as cipője volt a gyilkosnak. Szóval ez itt kezd gyanús lenni. Nagyon, nagyon gyanús. Nézzük a konyhát. Tudja, hogy itt a... Don't think this is anything. Mi az, hogy elnézünk? Támad. Jó van. Ó, shitty. Nézzük csak a répát. Don't think this is any use to us. Tudom, hogy ez a gyilkos fegyver. Majd megmondja a halottkém is. És ez. Optimistic, Cole. Ez egy gránátnak nem. Citromnak álcázott gránát. Basszus, nem tudok beszélni. Hát tudjátok, mire gondoltam. Nagyon gyanús nekem. Nagyon gyanús. Akkor kezdjük. Is this about Mommy? Daddy is trying to find her. Please tell me she's okay. I'm sorry to have to tell you this, Michelle, but your mother is dead. Az anyát arrott. Igen, kislem. Hogy szépen elmondta. Do you think you could answer a few questions for us? Try. Nagyon irritáló fejed van. Some of your mother's jewelry was missing. Can you describe her things? A ring, a watch. I never paid much attention to that stuff. Nézzük csak. Elhiszem. I know it's painful, Michelle. This may be important. She wore a wedding ring? Mommy chose it herself. The rose gold wedding band and a matching diamond and ruby engagement ring. She wore a watch? Yes, a yellow gold Elgin watch. Daddy bought it for her birthday. They had a fight. Had a fight. Ha. It was kind of a makeup present. Na, ott a kis pipa, az azt jelenti, hogy jól válaszoltam. Nézzük csak. When did you last see your mother? When did you last see Yesterday afternoon. I went to a dance at Belmont High. Mommy was supposed to pick me up, but she didn't show. So what did you do then? I was upset. Daddy came instead. Na, higgyem. Nagyon súnyi fejed van. Várjál, van bizonyítékom? Nincs. Nincs bizonyítékom. Nézzék azt a fejet. Oldalra pillantgat. Mondom, oldalra pillant. Aha. Az ott. Ez Caitlin. So you were hanging around the school for quite a while. What happened with your father? I don't know. Mi az egy? Called and finally he answered. He came straight away then. Ez is jó. Ho-ho-ho. Igazi profi. Your mom and dad are Happily married? What are you saying? Of course they are. Na most hazudik! Nézd meg! Oh, nézd! Hazudsz, kislány! I think your father was violent with your mother. I think they weren't very happy, and you should tell me, young lady. You may be the police, but you have no right to talk about my mom and dad like that. Leszarom.
Most bezzeg. Elköltem. Nem tudok bizonyítani. Basszus. If my dad gets home, I'm going to ask him to punch you on the nose, mister. Ez Thanks, meg. Miss Muller. You've been very brave. Pedig tudom, hogy hazudott. Hey! What gives? Hát csak Daddy, the arcot. police Go to your are room, here. please, Michelle. I'll talk to the police. Daddy, mommy is gone. Go to your room, young lady. She's not even out of school. You can't come in here interrogating her like she's Your some wife kind was of... found murdered this morning. Shut up! Found? What? But she only... We have some questions that we would like to ask you. Sure, yeah. Yeah, I'll do my best. Footprints and a missing persons report. Alibi for... Mi az alibi-ja? So you were here all night. You stayed in while your wife went out to pick up your daughter? Yes, that's correct. Most hazudsz szerintem. Várjál, mi volt a izé? Nem! Most ezt kételkedni fogom. You got any way of confirming this story of yours? You son of a bitch. Son of a bitch? You come here making all these accusations. Sértegetsz még? De hát ezt tudtam volna bizonyítani, hogy ez nem az volt. You phoned in a missing persons report this morning? Yeah, that's right. My wife didn't come home last night. She left around 9:30. Michelle was out at dance. She called me to let me know that Deidre didn't turn up. Higgyük. Hisszük. Was your wife unreliable? No. Ez is rossz. Mi a szar? What size shoe do you wear, Mr. Muller? Why do you ask? It's routine, sir. Simple process of elimination. 9s, I think. Hazudik. Most hazudsz. Why are you lying to me, Mr. Muller? Why would I lie to you at a time like this? Because I found this. That's funny. The work boots we found here are size 8s. Why lie about it if you've got nothing to hide? Because I always get teased about the size of my feet. You know, small feet, small... Always been true in my experience. Na végre egy Getting olyan jó. hostile with us is a very bad idea, Hugo. I'm no murderer. Make some arrangements for your daughter, and then present yourself to Central Station for questioning. You gotta be kidding me, Phelps. Put the cuffs on him. This is an outrage. I didn't kill my wife. Your daughter is in the next room, Muller, so I'm giving you a break. Don't make me change my mind, and don't make me come looking for you. Jól megaszontam neki. Should go back in there and bust his ass. One, we need to break his alibi, check phone records, canvass the neighbors. Two, we have motive of domestic violence, which probably goes for half the men in L.A. Three, we have no evidence tying him to the crime scene. Hello, detective. Hello. Yes, ma'am. I heard the terrible news over the radio. And you can help us with our inquiries? Yes, sir. They had a row last night. I heard Mrs. Muller screaming. Did you see Mrs. Muller come home late last night at all? No, not at all. I did see Mr. Muller put something in the incinerator earlier this morning, though. I told you he was our guy. Now let's get this bum downtown and into a cell. Look, there he is now. Oh. Did you read about the woman who stabbed her husband and then pushed Step away from the incinerator. Hi, Don't let bitch. him get away. Okay, but no shooting. We need this guy to make the case. Nem ugrattad el. Ide. Nem, de nem jó így laggolva üldözni.
Gyere ide! Jó, de gyorsan fut. A hör csak mindenit. Stop! Hát az zárva van. Hands where we can see them. Ráfáztál. Ha. Check in the incinerator, Phelps. I'll hold our stupid friend. This doesn't look good. A gyilkos cipő. I can explain the blood. Tudom, hogy nem magyarázkodunk itt. Tudom, hogy agyon verted a cipőt, de... Bár a videóban nem cipő volt, de... Tudom. Nem érdekel. Irritálsz. Nem tudom, eltekerni. Shut up. Call her. We're gonna get someone down here from Juvenile Hall to talk to you in the meantime. Na, srácok, akkor most ennyi volt egyenlőre ez a első rész ennek az ügynek, vagy ha jók a visszajelzések, akkor befejezem, de nem tudom, nagyon lagos, és ez így nekem nagyon nem tetszik. Úgyhogy majd jelezzetek vissza. Na, sziasztok, Thomson voltam.